Ma egy erőteljes reggeli imában akarlak elvezetni benneteket egy olyan imát, amely védelmet és áldást biztosít a nap folyamán. Ahhoz, hogy az ima hatékony legyen, egy spirituális protokollt kell követnünk, egy folyamatot, melynek során megtisztítjuk szívünket, átadjuk magunkat Istennek, és az ő védelmét hirdetjük életünk felett. Szóval, kezdjük el. Mielőtt bármilyen imádságot mondanánk, győződjünk meg róla, hogy tiszta a szívünk. A meg nem bocsátás akadályozza Isten áldását, és megakadályozhatja az imákra adott válaszokat. Ezért a megbocsátással kezdünk, mondd el ezt az imádságot hangosan. Az Úr Jézus Krisztus nevében úgy döntök, hogy megbocsátok mindazoknak, akik bántottak engem. Nem fogok többé haragot tartani, nem hordozok többé keserűséget a szívemben. Áldom azokat, akik bántottak engem, és kezedben hagyom őket, Uram! Most! Kéri bocsánatot Istentől. Atyám, mennybéli, eléd jövök, és bocsánatot kérek minden bűnért, minden gondolatért, eszóért vagy cselekedetért, ami szomorúságot okozott neked. Mosd meg engem az Úr Jézus Krisztus vérével, és tisztítsd meg a szívemet. Most pedig, bocsáss meg magadnak, és szabadulj meg minden bűntudattól. Ha az Úr Jézus Krisztus, mennyei atyám nevében, mert megbocsátottál nekem, én is megbocsátok magamnak, és nincs ellenem. Lemondok minden elítélésről, és elfogadom a te békédet és szeretetedet. Most, hogy szabad a szíved, tovább léphetünk. Ahhoz, hogy Isten áldása és védelme alatt élhessünk, teljesen át kell adnunk magunkat neki. Ez azt jelenti, hogy minden életünk aspektusát, beleértve a pénzügyeinket is, rá kell bíznunk. Mondd el ezt az imádságot, Uram, átadom magam neked mindazzal, ami vagyok. Odaadom neked a szívemet, az elmémet, a testemet és a lelkemet. Odaadom neked ezt a napot, minden döntésemet és tervemet. Hogy biztos legyek benne, hogy a terveid és akaratod szerint valósulnak meg. Különösen a pénzügyeimet a kezedbe adom. Te vagy a forrásom, aki gondoskodik rólam. Csak benned bízom. Fontos, hogy megszabaduljunk minden olyan dologtól, ami akadályozhat minket Isten útján való járásban. Bármilyen negatív hatást, bármilyen romboló szokást vagy olyan gondolatot, ami nem áll összhangban az ő akaratával, el kell távolítani az életünkből. Mondd el ezt az imádságot erővel. Jézus Krisztus nevében lemondok minden tisztátalan szellemről, szokásról, gondolkodásmódról, beszédről vagy viselkedésről, ami nem összhangban van Isten szavával. Megszabadulok minden befolyástól, és kijelentem, hogy Jézus vérével meg vagyok tisztítva. Most, hogy lemondtunk minden olyan dologról, ami akadályozhat minket, kérnünk kell a Szentlélek betöltését. Nem elég csak megszabadulni a rossz dolgoktól. Ezt a helyet a Szentlélek jelenlétével és erejével kell megtöltenünk. Mondd el ezt az imádságot, Atyám, Jézus Krisztus nevében, tölts meg engem a Szentlélekkel, vezess, és őrizd meg engem ezen a napon. Most pedig hirdesd a 91. Zsoltárt magad, és házad felett. Ez egy személyre szabott változata ennek a Zsoltárnak, hogy közvetlenül az életedre alkalmazhassd. Én és az otthonom a magasságos oltalma alatt állunk, és megpihenünk a mindenható árnyékában. Ha az Úr a mi menedékünk és erődítményünk, Istenünk, akiben bízunk. Semmiféle csapás nem érhet el minket, és semmiféle csapás nem közelít a házunkhoz. Isten angyalai el vannak küldve, hogy őrizzék lépteinket minden utunkon. Most, hogy kihirdettük Isten szavát az életünkre, befejezhetjük az imádságot a mennyei védelem kihirdetésével. Most van itt az ideje, hogy kérjük Isten teljes védelmét ránk, a családunkra és minden, ami hozzánk tartozik. Mondd el ezt az imádságot határozottan. Jézus Krisztus nevében kihirdetem Jézus vérének védelmét magamra, az otthonomra, a munkámra és a hatáskörömre. Isten angyalai őrizzék lépteinket minden utunkon, és te, sátán, hagyd őket dolgozni, és távozz most. Jézus Krisztus nevében. Hogy teljesen meglegyek mártva, mindent Jézus Krisztus vérében, én, az otthonom és a házasságom, a hatásköröm és a munkám, a házam légköre és minden lelki kötelék, amit közöttünk, családtagokként és másokkal is kialakítottunk.
Jézus Krisztus nevében legyen érvénytelen bármilyen álom, amit a sátán küldött nekem. Én. A házamban élők vagy. Mások rólunk. Áldom meg pontosan az ellenkezőjével annak, amit a sátán tenni akart. Jézus Krisztus nevében legyen érvénytelen bármilyen átok, ami ellenem, az otthonom ellen lett kimondva. Az én munkámra, a sorsomra, a pénzügyeimre vagy a hatáskörömre. Áldom meg őket pontosan az ellenkezőjével annak, amit a sátán tenni akart. Legyünk tele én és az otthonom a Szentlélek által, hit által érkező békével és örömmel. Most Isten védelme alatt állsz. Minden reggel ezzel az imádsággal kezd, és meglátod, hogyan változtatja meg Isten az életedet. Ha ez a videó segített, hagyj egy kommentet, oszd meg, és iratkozz fel a csatornára, hogy értesítéseket kapj. Amikor erőteljes imákat és bibliai tanításokat fogok posztolni, amelyek megváltoztatják az életedet. Isten áldjon meg!